3 részből áll fel a mai tréning. Az első részben az alapokról fogok beszélni. Ez egy kicsit elméletibb. Arról szól, hogy mi is a fontos a tanulásban, hogyan kell másképp gondolkodnunk a tanulásról általában és a nyelvtanulásról általában. Utána külön csoportban lehetőségetek lesz kipróbálni néhány gyakorlatot, feladatot, ez lesz a tapasztalat, tehát amikor tapasztalatot szereztek, és a végén pedig meg fogjuk nézni, hogy azok a felismerések, amelyek megszülettek bennetek, mit tudtok vele kezdeni. Hogyha hazamentek, akkor hogyan tudjátok ezt a mindennapjaitokba beépíteni. Elmész egy tánciskolába, vegyük azt, hogy mondjuk te tánciskolát akarsz választani, és 2 tánciskola közül tudsz választani. Az egyik tánciskolába bemész, azt mondja a táncoktató, oké, csücsülj le, megnézzünk egy videót, na ez az angol keringő, így kell tartani a kezed, húzd ki magad, jó, nézzél fölfelé a 3. erkélyre, és akkor ott látod, lépnek, és akkor megmutatja, hogy kell lépni, és akkor lediktálja, hajtű, kanyar, diktálom, írjad, hajtű, kanyar, stb. Te szépen leírsz mindent, leírtál mindent, amit az oktató neked mondott, másnap elmész a táncórára, vagy következő alkalommal, na jó, akkor tesztet írunk, na mi az a hajtű, kanyar, stb. Stb. És ez így megy óráról órára, és te már mindent tudsz a tangóról, az angol keringőről, a rumbáról, a szambáról, a szalszáról, amiről csak akarsz, de életedben még egyetlen egy lépést nem tettél jobbra-balra. Na most, vajon ez lesz-e a sikeres, ezt fogod-e választani, vagy azt a másik táncoktatót, ahová bemész, és azt mondja, hogy na jó, mutatom. Jobbra teszed a lábad, balra mellé, jobbal hátra, ballal ki. És így ezt mutatja, és te megpróbálod utánozni. És először még nem fog menni, aztán számolásra egy gyakorlod, és menni fog, aztán már zenére is menni fog. És fogalmat sem volt, hogy ja, ez angol keringő. Majd később rádöbbensz, hogy ez volt az angol keringő, igen, és mire megtanultad, addigra fogod tudni, hogy hoppá, tudom az angol keringőt. Melyiket választanád? Ki szavaz az 1-es változatra, dolgozatot szeretne írni? 2-es változat, melyikbe mennél be? Nyilván, hogy a másik vagy a tánciskolába mennél be. És milyen egyértelmű a tánc esetében, ugye? És a nyelv esetében miért nem az? Miért írunk szódolgozatot? Miért magolunk szavakat? Miért írunk le nyelvtani magyarázatokat? Minek? Mi hasznunk lesz belőle? A nyelv és a tánc között ugyanis van egy óriási nagy hasonlóság, hogy mind a kettő készségfejlesztés. Tehát itt arról van szó, hogy készségeket fejlesztünk, mintha mikor lépéseket gyakorlunk a táncnál, a nyelvnél is, egymásra építjük az üzeneteket, a mondatokat, amit ki akarunk fejezni. Brandonnal, a kollégámmal fogunk beszélgetni, aki egy anyanyelvű tanár nálunk, és egy olyan helyzetet fogunk létrehozni, olyan szituációkat, ami akár egy nyelvórán is történhetne. Hi Brandon! Hi! How are you today? I'm fine, thanks, Edika. How are you? Fine, thanks. Yeah, nice day, not too hot. Yes. Yes, nice and cool. Okay. May I have some questions? Yeah, sure. Why are you here in Hungary? I'm here because of a pretty woman. Really? Yes. I see. Do you have kids? Yes, I've got 2 kids, a daughter, Maya, and a son, Benny. How old are they? 5 and 8. Nice age. Yes. Thanks. What do you like in Hungary? I enjoy the lifestyle. It's a very relaxed lifestyle. People are friendly. There's a lot of space. In England, everything seems very small. Hogyan gondolkodj a célnyelven? Nem tudom, hogy hallottatok-e már valakit így beszélni erről, vagy mesélni, hogy milyen jó az, amikor már nem kell magyarul ide-oda fordítgatni, hanem csak úgy jön belőled a szó angolul. Van-e olyan, aki a nyelvtanárokon kívül ezt már átélte? Akkor átfogja. Jó? Tehát, én nagyon határozottan emlékszem a fordulópontra. Nekem ezt egy 3 hetes, intenzív tanfolyam hozta meg, ami úgy nézett ki, hogy reggel, hát nem is tudom, 8-kor kezdtünk, Ági? 8-tól este 6-ig, minden nap, hétvégén is egy délután vagy egy napunk volt, ami szünet volt. És 3 hétig angoloztam, angolul keltem, feküdtem, álmodtam, és átfordult. És onnantól kezdve nem fordítottam soha többet életemben. De nézzük inkább meg azt, hogy hogyan tudod ezt elsajátítani. Oké, idáig így tanultál, fordítással tanultál, előfordult ez többünkkel. Én 19-20 éves koromig úgy tanultam az angolt fordításon keresztül, tehát tudom, hogy honnan kellett váltanom.
Az a 3 hét mondjuk nagyon sokat segített, de emlékszem, hogy milyen volt. Én, amit tanácsolok, ez a mini környezet, tehát egy olyan környezetben kell angolul tanulni, ahol angolul beszélő kultúra van. Tehát, ha elmész egy nyelvórára, és a nyelvórának a 80%-a magyarul történik, abból nem lesz soha angol. Tehát itt ez a helyzet, hogy abból te a magyarodat baromi jól fogod megtanulni, nagyon jól fogsz tudni a nyelvről, mint a tálcos példában emlékeztek, hogy fogod tudni, hogy mi az a hajtűkanyar, meg nem tudom, mi az a present perfect, csak éppen egy épkézláb mondatot nem fogsz tudni összetenni. Tehát az első szabály ezért az, hogy az angol óra angolul van, és az angolon keresztül tanuljuk meg az angolt. Ezért csináljuk ezt így. Talán a módszertan volt az, ami nekem abszolút újdonság volt. Eddig mindig az iskolapados tanulás volt előtérben mindenhol, magolás, tanulás, szótanulás, fordítás, viszont az ILD egy teljesen más aspektusból közelítette meg ezt számomra, és az a filozófia, amit ő képvisel, az az oktatási módszertan, ahogy ő ezt az angol nyelvet tanítja, roppant szimpatikus. A gyakorlatok közben is igazolták, hogy hasznos, azonnal elsajátítható, könnyed, játékos.